Egyszerűen néha zseniális, amit csinálok. Na gyorsan a videó elejére írok egy rap számot, csak hogy nem mondják azt a videó végén, hogy én csak irigy vagyok, meg nem tudom. Nem is tudom, valami nagyon keményet kéne ide rakni amúgy, mert na hát valljuk be, nem mindegy, hogy hogyan oltunk be másokat. Lebontom a házad. És aztán jön a shites autó, és elszállít téged is, mert te is csak egy shit vagy. Bra. Apró pénz az elmém. Üdv mindenkinek! Mint láthatjátok, ez egy teljesen más vonal, mint amit a játékos polc sorozatban tapasztalhattatok. Itt nyilvánvalóan nem a gamingről lesz szó, sokkal inkább olyan témákról, amik érdekelnek, esetleg megbotránkoztatnak, aktuális trendekről, hírekről, minden egyébről. Szinte 100%-osan biztos vagyok benne, hogy sokan nem fognak velem egyetérteni, sőt lesznek olyanok is, akik elküldenek a kurva anyámba. De alapvetően szerintem a véleményeink kifejtésének nem is feltétlenül az a legfőbb szempontja, hogy egyetértsünk egymással, hanem sokkal inkább az, hogyha ütközik is a valamiről megformált álláspontunk, egy kultúrált vita keretein belül meg tudjuk azt beszélni egymással, meghallgatva a másik véleményét is az adott témáról. És mivel érdekel a ti véleményetek és így szeretnélek titeket arra ösztönözni, hogy bátran használjátok a komment szekciót, még akkor is, ha nem feltétlenül értetek velem egyet. Nos, alapvetően nem feltétlenül szeretek ezzel kérkedni, hiszen nincs mögöttem se profi stúdió, se kiadó, de jó magam körülbelül 13-14 éve zenélek. Szigorúan hobbi szinten űzöm, javarészt rap számokat írok. Mert ma a világnak ez kell, és nem a tudások válasz. A bukásban támasz helyet, neked bőven elég, hogyha a flow elrepít és utána szállhatsz. Elég a csolya, a koka, a Gucci, a Klein, a Pári. Hol itt a pály, nem Alex Pro, neki a pály. Ha fáj, a sok szató kirepet száj. Szöveggel, masterrel, alappal, mindennel együtt, de kipróbáltam már magam downtempo, drum and bass és egyéb elektronikus műfajokban is. Folyamatosan fejlesztem benne magam, teljesen magamtól tanultam ki amúgy mindent, random emberek kritikáit hallgattam meg adott számaimról, és próbáltam úgymond javítani a színvonalon. És az a helyzet, hogy imádok zenélni, de valamilyen szinten manapság mégis azt érzem, hogy kínos azt mondani, hogy én a rappel foglalkozom. Mert gondoljuk csak át, hogy mire asszociálnak manapság erről a műfajról. Verbális erőszakra, Retadjátok a műfajt, bazd meg, mert nem újultok meg. csöcsökre és segre, Csöcsök és seg, kurva élet. leasinget bömösre a háttérben, Mikor bemegyek a klubokba, már látom, hogy néztek, de velem nem válik valóra álom. márkanevek monoton felsorolására, Dolce, Vuitton, Rolex, Ray-Ban, George Emporio, Prada. artikulálatlanul káromkodó fiatalokra, akik valamilyen úton, módon mindenáron szeretnék egymás édesanyját kielégíteni a nemzeti kulturális alapból lenyúlt 20 000-esekkel. Retetete, ratatata, dobom a fakot, vadafaka. És szerintem ez gáz. Ugyanis ha bár a rapben szinte a kezdetektől jelen voltak a durvább nyelvezetű szövegek, manapság azt vettem észre, hogy átfordult ez az egész egy olyan irányba, ahogy gyakorlatilag megszűnt a tartalmi jelentés fontossága. Mert vegyük például az örök klasszikus Tupacot, aki a szövegeiben gyakran szólalt fel a rasszizmussal, vagy azzal szemben, hogy fiatalokat hagyunk elveszni úgy, hogy nem figyelünk oda rájuk. És tudom, ez egy eszméletlen nagy fasság, de állítsuk szembe egy Elmen Pralával, aki... Fogalmam sincs, miről rappel. Pedig elméletileg magyarul tolja, de a káromkodást értem csak a számaiban. Meg azt, hogy ja. Nyilván szarrá autót tyúnozva. És nyilván ez csak egy név a sok közül. Ide sorolhatnám még Mr. Bastard, meg mindenkit, aki manapság ezt a trendet követi. Mondjuk itthon továbbra sem értem azt, hogy nevezhetik magukat olyan emberek gangstereknek, akiknek annyi közük van az utcához, meg a fegyverekhez, meg a kurvákhoz, mint a szupermodelleknek az atomfizikához. Azonos hőmérsékletű és nyomású gázok azonos térfogatai egy azon számú molekulát foglalnak magukban. Világbéke. Kovács Laura, Miss Hungary bajnok szavait hallhatták, tapsolják meg! A
poén az viszont, hogy ez az egész nem csak a rap műfajban van jelen, hanem olyan embereket szippan magába, mint a méltán híres és fenomenális, mondhatni kulturális szinten a jóistennel vetekedő Bialexet, aput, aki miután a 10. helyezést érte el egy rendkívül gyönyörű és sokat mondó számmal az Eurovíziós Dalfesztiválon, akkora egy szupersztár lett, hogy nem is csodálom, hogy már TikTokon is fent van, hogy rendet tegyen az undorító meleg kiskamaszok között. Persze ez nyilván csak egy eset azokból, amikor Bialex konkrétan pofán köpte saját magát, de ha mindet kifejteném, ez a videó jóval hosszabb lenne, mint ami szerintem vállalható ebben a témakörben. Szóval visszatérve, a probléma szerintem onnan indul ki, hogy ahelyett, hogy egy minimális szinten megerőltetnénk az agysejtjeinket, és kimondanánk azt, hogy valami szar, ahelyett fogjuk magunkat, és mivel látjuk, hogy ez a kupac szar mennyi nézettséget generál, mi is beállunk a sorba, és mi is elkezdünk hasonló szar gyártani. Ami aztán egy latrina lavinaként fogja maga alá temetni a kulturális értékek paradicsomának elhaló hangon kiáltozó sítáborozóit. Bárki bármit mond, ez volt életem legzseniálisabb hasonlata. Mert miben van a pénz? A nézettségben, a reklámokban, abban, ha valami fülbemászó. Nem baj, a számod egy kibaszott monoton, semmit mondó szar, csak legyen könnyű megjegyezni, hogy a 316. alkalommal, amikor feldobja a YouTube, az Insta, a Facebook, vagy a random kisrác a GBL hangszóróval az aluljáróban, ami még mindig annyira menő, mint amikor egy szaros, szakadt Sony Ericsson Walkman mobilról üvölteted a nótármérit, addigra akarva akaratlanul megtanuljuk a szöveget és együtt énekeljük veled. Tökéletes példa erre az erősen mérgező gázhalmazállapotú Tamás vagy Fluor Tomi, aki ki is hangsúlyozta az egyik számában, hogy igen gyerekek, és igen, lehet azt mondani, hogy ez egy erős szarkazmus volt a részéről, de hogyha megnézzük a régi Fluor filigrán számokat és a jelenleg a péniszemből is szivárgó Well Hello számokat, ténylegesen nagy a különbség, és nem a jó értelemben. Persze ott a BSV, ott van Furacsé, aki egyszerűen zseniális volt még annó a kávás korszakában, és borzasztó volt azt látni, hogy elment ebbe a nyálpop irányba, vagy 1500 másik, aki a saját elveit félredobva, a saját közönségét elárulva, nyálcsorgatva adták el a lelküket az ördögnek egy pár forintos szar slágerért, amire gyakorlatilag 5 év lecsengése után senki a büdös életben nem fog emlékezni. RIP. És itt vagyunk mi, akik talán a leginkább hibásak ebben az egész helyzetben. Mi, akik ezt megesszük. Azok, akiknek teljesen mindegy, hogy mi szól, csak szóljon. Azok, akiknek elég egy megrendezett tehetségkutató műsor, aminek a stábja már konkrétan az első pillanattól tudja, hogy ki fogja megnyerni az egész versenyt. Mi, akik így is úgy is az első sorban fogunk csápolni a győztes előadóra, mert azt mondták nekünk, hogy tehetséges, és mi elhittük ahelyett, hogy visszakérdeztük volna, hogy miben. Mi, akiknek gyakorlatilag teljesen mindegy, csak dallamos legyen. Az se lényeg, hogyha csak márkaneveket ismételgetnek benne, vagy artikulálatlan szavakat. Mi is hibásak vagyunk. Mi, akik csak bólogatunk, mint marhák a vágóhídon, ahová a média, a kiadók és a saját közönyünk terelt minket. Most ennyi lett volna már ez a videó, hogyha tetszett, akkor nyilván nyugodtan iratkozzatok fel a csatornára, meg lájkoljatok, meg kommenteljetek, meg minden ilyesmi, ha nem, akkor is. Továbbá van egy Patreon oldalam, ahol akár támogathattok is, hogyha szeretnétek, vannak rangok, vannak mindenfélék, jutalmak, stb. Érdemes benézni oda is. Én köszöntöm szépen a figyelmet, legközelebb találkozunk.